és Vogel kifogja. 3-1, ami azt jelenti, ha jön az a Kálai, aki a Szuperkupa döntőt megnyerte. Ilyen forgatókönyvet. And they hit the right post, and Ferencváros wins the Champions League trophy in the penalty shootout. That was the last penalty. Csoma Vogel. Tehát Granados és Vogel. Megvan! És megfogja! Mindenki megteszi, amiért beállt. Magyarország Európa bajnok 21 év után újra. És Vogel nem volt benn. Kivédi Vogel. Meccslabdája lesz a Ferencvárosnak. Elképesztő. Méghozzá Fudulisnak. Igen, hát a keresztlapos azért hosszú távon Vogel odavédi a fontos 5 métereseket. Papanastasiou. Hogy kezdte a meccset? Milyen gólokkal? És hogy fejezi be! Egy kihagyott 5 méteressel! Vogel Csoma kivédi ezt is! Magyarország a sportág történetében negyedszer is világbajnok. 1973, 2003, 2013 és 2023 után biztos emlékszik rá, vagy ha nem, akkor Farkas Marci majd emlékezteti. És Papanastasiou, aki a világ egyik legjobb játékosa, itt látjuk, hogy milyen védés volt ez Vogeltől, mert a görögök nem mellé, meg fölé dobálták az 5 métereseket.